2023. szeptember 13-a, szerda és 32 fok. Gondoltuk, úszunk egy utolsót a szezonban. Kimentünk az Óriba, a hullámmedencében ugyan már nincs víz, a körmedencében nem is volt, de ebben a medencében szerencsére van. Itt működnek a pezsgőfürdők is, működnek a dögönyözők is. Kicsit nehéz kimászni, úgyhogy egy kézzel a kamerát kell tartani, de azért végül sikerült. Föl is mentünk mindketten, és bár családi csúszdának van megnevezve, és a családok pertnak csak ketten képviseltük, ennek ellenére több más felnőtthöz hasonlóan mi is kipróbáltuk a csúszdát, és azt kell mondanom, hogy visszatért a gyerekkorunk, és remek érzés volt.